A Kárpát Expresszel ma elsőként a kárpátaljai Nagymuzsajra, a Berecki pincészetbe látogatunk. Innen a délvidéki Zentára viszutunk, ahol 51 fekete kereszt állít méltó emléket a magyar hadifoglyoknak. Ezután megismerhetünk egy királyhelmeci családot, akik sikeresen boldogulnak szülőföldjükön, végül pedig az első bécsi döntésre, Felvidék visszatérésére emlékezünk Párkányban. Manapság, amikor sokszor az elvándorlás jellemző a kárpátaljai magyarságra, különösen példaértékűek azok az emberek, akik sok-sok idegenben töltött év után költöznek haza szülőföldjükre. A Nagymuzsajon élő Berecki István Debrecenben szerzett diplomát, ugyanott, ahol Egerből származó felesége is. Néhány a Civisvárosban töltött év után aztán 2009-ben komoly elhatározásra jutottak, úgy döntöttek, inkább Kárpátaljára költöznek, István szülőfalujába, ahol falusi turizmussal és borászattal kezdtek foglalkozni. Már mikor megismerkedtünk az egyetemen, akkor is többször jártam itt. Nagyon kedvesek az emberek, én nagyon-nagyon szerettem mindig ide jönni, ezért is nem volt nehéz a döntés, hogy ide jöjjünk, és itt lakjunk, és itt éljünk, most már három gyermekkel. Nagymuzsaj régóta híres szőlőtermelő vidék. 1566-ban a krími tatárok feldúlták, és a lakosság egy részét el is hurcolták. 1657-ben a vidékre betört lengyel hadak is elpusztították, kirabolták a települést. A 20. századi állandó impériumváltások nem érintették a borászatot, a szovjet korszak azonban hanyatlást hozott. Berecki István most azon fáradozik, hogy visszaszerezzék régi hírüket a beregvidéki borok. Megalakítottuk a Kárpátaljai Magyar Borászok Egyesületét, és ez célunk, hogy az egykori itteni szőlészetet, borászatot minél inkább megközelítsük, tehát a jelenlegi állapotot minél hamarabb fejlesztjük. Tehát szőlőket szeretnénk telepíteni, és magát a bor hírnevét, mint kárpátai beregi bor, ezt minél inkább fényesíteni. A bor mellé dukál a finom falusi kenyér is, nem hiányozhat tehát egy jó kemence majd a Berecki portáról sem. Én még emlékszek, mikor anyámmal, nagyanyámmal kemencébe sütöttük a kenyeret, és ez még kvázi egy kis régi álmom, hogy mi még süssünk kenyeret. Tehát a gyerekeim is lássák ezt a folyamatot, hogy születik a kenyér. Az ide látogatók többnyire a borkóstolást részesítik előnyben. Főleg magyarországi vendégeket fogadnak a házigazdák, de jönnek már belső Ukrajnából is érdeklődők. Magyarországi vendégeknek 6 fajta bort kóstolunk, inkább fehéreket, mert ez a termőterület inkább fehérboros volt, de van egy pár vörösborunk is. Valamikor 1000 hektáron termesztettek szőlőt Nagymuzsajban, jelenleg csak alig 200-on. A falut a gorbacsovi szesztilalom alaposan hátráltatta, szinte majdnem teljesen tönkretette a vidéken a borászatot. Az EGÁN-EDE gazdaságfejlesztési programnak köszönhetően viszont Bereckiék az idén a borkészítéshez szükséges korszerű berendezéseket tudtak vásárolni. Eddig igazából a nagyapáink prését használtuk, tehát a fakosoros prést, ezt le tudtuk cserélni egy pneumatikus rozsdamentes acélprésre, ez egy óriási előrelépés, ugyanúgy eddig nem volt zúzóbogyózónk, most már ezt is meg tudtuk ennek pályázat keretében szerezni, illetve hát rozsdamentes acéltartályokat. Úgyhogy ez a pályázat nekünk hát körülbelül időben egy 10-15 évet előre ugrottunk. A gazda szüret után is naponta kilátogat a szőlőhegyre. Nem véletlenül, hiszen szándékában van újabb szőlőültetvények telepítése is. Az idei termés kiválónak és bőségesnek bizonyult. Fehér fajták, a kék fajták, mindenből jó termést tudtunk szedni, úgyhogy a jó Isten minket idén nagyon szeretett a szőlőtermesztés területén. Reméljük, hogy ebből kiváló borokat tudunk majd készíteni. Nagymuzsajban tehát valami elindult, ezért van szükség az olyan szülőföldjükhöz ragaszkodó gazdaemberekre, mint Berecki István és felesége, akik példát tudnak mutatni mindazoknak, akik kilátástalannak látják a jelenlegi ukrajnai helyzetet. 51 fekete kereszt állít mostantól emléket azoknak a magyar hadifoglyoknak, akik a zentai táborban vesztették életüket.